Szállj le önmagad mélyére, mint egy kútba. És ahogy a határolt kút mélyén megtalálod a határtalan talajvizet, változó egyéniséged alatt megtalálod a változatlan létezést. Így hangzik Vörös Sándor A teljesség felé című művének részlete egy színésznő tolmácsolásában. Jenei Juditot a Móricz Zsigmond Színházban legutóbb még az 1001 éjszakában láthatta a közönség, de 2020. március 12-től a kormány által kihirdetett rendelet értelmében visszavonásig felfüggesztették a színházi előadások megtartását, így a Teátrum színművészei is otthon maradtak, és onnan közvetítik a kultúrát a nézők felé. Úgy indult az ötlet, hogy ránk szakadt ez a nagy szabad, aminek nyilván nem nagyon örültünk, pláne a helyzet adta dolgok miatt. És napok teltek el, házi teendőket elvégezvén, kifogytunk az ötletekből, hogy mit tudnánk csinálni a kedvesemmel. Így hát összedobtuk, amink van, ő ugyanis operatőr, én pedig színész vagyok, és kitaláltuk, hogy hasznossá kéne tenni magunkat. Ezért ilyen, hát elkezdtünk keresni olyan lélekemelő, lélekerősítő verseket, gondolatokat, amelyek ha akár néhány percre elvonják az emberek figyelmét a borzalmakról, amik ma körülvesznek minket, akkor már tudtunk segíteni. A Móricz Zsigmond Színház szabótárában sem unatkoznak, az ott dolgozók a koronavírus elleni védőmaszkok gyártásába kezdtek. Ezeket elsősorban a színház és Nyíregyháza önkormányzatának munkatársai kapják meg. Raktári anyagokból napi 40-50 darab maszk készül női és férfi fazonban, két méretben, a hagyományos téglalap formában és íves fazonban is.